Akkor nem egyél velem a gyerekem. Csak egy féllel. Ja. Nem nyúlik meg. Anyám! De büdös! Lesz mi? Annyi, most videót csinálok. Azért így beült. Most a feliratod. Dani. Ugye nekem így jobb. Azt mondta majd dihoz én nekem csokit, tudod, nagy habisan. Mikor égel már el? Anya, a Márkó majdnem végig. Ki? A Márkó. Mi nem nyert tombolán? A Rikis.